A könyvek nagyon fontosak. Sok érdekes dolgot tanulhatunk belőlük, és segítik a képzelő erőt. Amikor olvasunk, jobban megismerjük a világot, és új ötleteket kapunk. Az olvasás segít abban is, hogy több szót ismerjünk meg, és jobban tudjunk figyelni. A könyvekkel megismerhetünk más országokat és régi történeteket is. Néha szórakoztatóak, néha tanítanak minket, és segítenek, hogy okosabbak legyünk. Mindegy, hogy egy tankönyvről vagy egy regényről van szó. Az olvasás jó szokás. A könyvek olyanok, mint a jó barátok. Elkísérnek minket egész életünkben. A könyvek nagyon fontosak. Sok érdekes dolgot tanulhatunk belőlük, és segítik a képzelőerőt. Amikor olvasunk, jobban megismerjük a világot, és új ötleteket kapunk. Az olvasás segít abban is, hogy több szót ismerjünk meg, és jobban tudjunk figyelni. A könyvekkel megismerhetünk más országokat és régi történeteket is. Néha szórakoztatóak, néha tanítanak minket, és segítenek, hogy okosabbak legyünk. Mindegy, hogy egy tankönyvről vagy egy regényről van szó, az olvasás jó szokás. A könyvek olyanok, mint a jó barátok. Elkísérnek minket egész életünkben.